Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit lehet róla tudni, hogy van ő. Úgyhogy bele is kezdünk, hogy mit tudhatunk meg az Excel jelenlegi helyzetéről, állapotáról, bármiről. Ho-ho! Hú, ez az ember, legyen az nő vagy férfi. Hát ő kétségbe van esve. Nyugodtan mondhatom, hogy kétségbe van esve. Van a szívében érzés, van szerelem, van valaki szívének kedves személy, viszont ott van a végtelen szomorúság, ott van a remény a találkozásra, ott van az, hogy ő minden. Tehát ez egy ilyen őrült nagy kontraszt, mert hiába itt van minden csodás lap, de középen ott van a szomorúság, a fájdalom. Akkor megkérdezzük, hogy miért van itt ez a szomorúság. Elképesztő, ahogy mutatja itt az ego játékot, azt, hogy a nő elgondolja, hogy mit lehet és mit nem lehet, hogy belebetegszik. Mondtam, hogy itt nagyon ezt érzem, hogy ez a domináns, hogy hiába van itt ez a mély érzelmek, hiába vannak itt a találkozásra való remény, de mégis ő maga dönt úgy, ami maga gondolja úgy végig a fejében, a saját fejében, hogy mit lehet megcsinálni, és hogy mit nem, és hogy neki muszáj esetleg az ő vágyairól lemondani, neki muszáj néhány dologtól megválni, neki muszáj olyan döntéseket hozni, amelyekre ő most egyenlőre nincs készen, vagy amelyik neki az most rossz. És ez lehet két irányú is. Tehát lehet az is, hogy ő úgy dönt, hogy mindezek ellenére, hogy ennyi mély érzés van benne, ennyire intenzíven éli meg ezt a személlyel való kapcsolatát, vagy az érzéseit, ő mégis lemond erről, vagy, és akkor itt a másik verzió, hogy nem mégis, hanem pont azért, mert hogy ilyen intenzív ez az érzés, ezért ő nem lemond róla, hanem ő saját belső világát változtatja meg. Tehát, hogy a vágyai után menve ő megváltoztatja a szokásait például. Mondok erre egy példát, hogy például, hogyha valakinek az volt a szokása, hogy ő munkából hazamenet, ő mindig bemegy a kocsmába, és ott jó sokáig el van, és majd valamikor kocsma záráskor hazatámoljuk, igen, akkor ő hajlandó ezért a személyért például azt mondani, hogy bocs fiúk, én megyek haza, mert várnak otthon. És ez megtörtént, úgyhogy ez nem egy lehetetlen dolog. Ilyet már láttam valódi életben, valódi embernél. Azért is mondtam el, mert hogy ez nem lehetetlen, úgyhogy ilyen típusú döntést is hozhat ő ennek a fájdalomnak, ennek a végtelen szomorúságnak a hatására. Megnézzük még itt a látogatást, hogy mit tudhatunk meg. Fél egy új kezdettől, tehát lehet, hogy így reménykedik egy látogatásban, reménykedik egy találkozásban, de fél attól, hogy ennek milyen új hozadéka lenne, illetve úgy gondolja, hogy ennek a találkozónak, ennek az együttétnek, vagy ennek az újrakezdésnek rajta kívülálló, vagy a kapcsolaton kívülálló
nehézségei vannak, például akár az égieknek a sósnak a beavatkozása, mondjuk így, hogy ő így gondolhatja, hogy a sós nem akarja, hogy ők találkozzanak, és emiatt is lehet benne ez a végtelen szomorúság, mert hogy ő így gondolja. És ebben nem is gondolom, hogy nagyon téved, mert valószínűleg, ha például ez a második verzió igaz, hogy ő neki az a feladata, vagy hát azért jön az életébe ez a szívének kedves személy, hogy ő benne végbe menjen az a saját elhatározásából az átalakulás, az átváltozás, akkor bizony ott akár késleltetve is van, egy-egy találkozó, akár ilyenek, mert hogy addig, ameddig ő nem jut el abba a kétségbeesési állapotba, hogy ő önként megváltoztassa a saját maga a döntését, főleg, hogyha az meg mondjuk nagyon nehéz is például, mert mondjuk, hogyha maradok ennél a példánál, hogy ilyen rendszeresen és sokat is ívott például, akkor hát ez nagyon nehéz döntés. Úgyhogy, ja, hát ilyen jelenleg ez az ex. Hát én nagyon remélem, hogy sok mindenkire igaz ez most, hogy valóban ilyen szeretetteljes érzéssel van. Úgyhogy megnézzük, hogy veled kapcsolatosan, a nézővel, a kérdés akkor az, hogy a nézővel kapcsolatosan mit gondol ez az ex, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban, mit gondol vele kapcsolatban. Mit gondol a nézővel kapcsolatban? Hát, nem tud dönteni. Nem tudja eldönteni, hogy mi legyen kettőtök között. Nem bír dűlőre jutni abban, hogy maradjon-e kettőtök között valamiféle kapcsolat, beszéljetek-e egymásról, vagy egymással, vagy már ne is. De mi legyen a kapcsolattal, tehát még azt sem tudja eldönteni, hogy beszéljetek-e, azt se tudja eldönteni, hogy mi legyen a kapcsolattal. Na, megnézzük akkor itt, hogy mit jelent a betegség. Itt csak annyit mutatnak, hogy abban reménykedik, hogy majd megváltoznak a körülmények, és vagy valami csoda történik, és akkor tulajdonképpen nem kell majd dönteni. Hát itt ez tipikusan az a helyzet, amikor valaki nem vállalja a döntési felelősséget, és ezzel nagyon-nagyon sokan vagyunk így, hogy nem döntünk, nem mondjuk azt, nem tudjuk azt kimondani, hogy jó, akkor én ezt ettől többet érek, és akkor nem várok rá. Jó, akkor én nem várok arra, hogy ő mikor fog dönteni, hanem akkor én tovább lépek. Ennek a döntésnek azért lenne nagy szerepe, mert abban a pillanatban, hogyha ti össze vagytok energetikailag kötve, akkor az a zsinór, ami összeköt benneteket, akkor megfeszül a zsinór, mert elindulsz egy másik irányba, és ő meg nem tud más csinálni, hogy csak fut utánad, mert a zsinór húzza. És ez jó lenne megérteni, hogy nem a várakozás, meg a jó fejség a megoldás egy kapcsolati problémára, hanem az, hogy én a saját utamat járom, és az nem arra visz, amerre ő van, hanem másfele. A saját utam az mindig másfele megy, és a másik személy meg azzal fog megtanulni dönteni, hogy elkezd jönni utánam. Vagy nem jön, de akkor már ott dönteni fog. Tehát, hogy így mindenképpen döntenie kell. Tehát amikor össze van ez az összeköttetés zsinór, megvan a két ember között, ez a láthatatlan zsinór, akkor amikor megrándul, mert elindulsz másfele, akkor neki döntenie kell. És itt ez a lényeg, hogy ha te döntesz, akkor ő ezért fog dönteni, mert ő is döntési helyzetbe kerül, és így lehet a másik személyt segíteni, hogy ő felelősségteljesebb legyen, és nem azzal, hogy várok rá, meg elmondom, azon nem segítünk neki. Így lehet.
és az égiek is így csinálják, hogy szépen beledobnak bennünket mindenféle mély vízbe, és akkor vagy partra érünk, vagy ott maradunk. Megnézzük még, hogy az özvegy férfi mit tudhatunk már erről, hogy mit gondol itt magába, veled kapcsolatosan. Szerintem nagyon erős a lelki kötelék köztetek, és biztos, hogy ennek van valami oka, úgyhogy ő ebben nem kételkedik, mondjuk így, hogy ő tudja, hogy van közöttetek lelki kötelék, de, mint ahogy az előbb is mondtam, egyelőre csodát vár. Megnézzük akkor, hogy milyen érzései vannak ennek az ex-nek a nézővel kapcsolatosan, úgyhogy ez a kérdés, hogy mit érez ez az ex a nézővel kapcsolatban, mit érez? Mit érez ez az ex a nézővel kapcsolatban? Abban az esetben, hogyha ti már éltetek együtt, vagy volt közöttetek ilyen szorosabb kapcsolódás, akkor ott nem biztos, hogy súrlódásmentes volt, és ezért van benne félelem. Ha viszont nem voltatok még ilyen szinten együtt, akkor meg azért van benne félelem, mert el sem tudja képzelni, hogy ti hogyan tudtatok volna, vagy hogyan tudnátok együtt lenni, úgyhogy közben ne gyilkoljátok agyon egymást a különböző szokásaitokkal, az eltérő szokásaitokkal. Na most persze ugye ez lehetséges, hogy ő csak gondolja, hogy ennyire különbözőek a szokások, nem biztos, hogy erről beszéltetek már korábban. Ő feltételezi azt, hogy mondjuk neked ilyen szokásod van, te meg feltételezed, hogy neki olyan van, aztán lehet, hogy nem is. Lehet, hogy pontosan olyan van, hogy nagyon is jól kijönnétek, de ezt csinálja velünk az egónk, hogy ilyen különböző jövőképeket vetít elénk, és akkor mi ez alapján eldöntjük, hogy jó vagy nem jó. Pedig semmi köze nincs a valósághoz, amit az egónk elénk vetít. Ezek a jövőképeknek nincsen semmi köze hozzá, és akkor ő egy ilyen alapján gondolja azt, és van benne félelem, hogy nem fogtok tudni, vagy nem tudnátok, vagy nem tudtatok kijönni egymással. Megnézzük még, hogy mit mutat ez a féltékenység még pluszba. Lehet, hogy ő ennek a gondolatnak, vagy ettől a gondolattól úgy érzi, hogy ha nem tudtok így kijönni egymással, akkor el is múlna kettőtök között az érzelmek, pedig vannak érzelmek, pedig, hogy ezek a külső körülmények akadályozzák meg azt, hogy ezek az érzelmek felszínre vagy nyilvánosságra kerüljenek, illetve, hát ezt ő nem gondolja, de az ő gondolatai akadályozzák meg, mert ő gondolja úgy, hogy nem lehet. Nem tudnátok ti ketten együtt jól ellenni, nem tudnátok ti ketten jól csinálni dolgokat, úgyhogy ez a leginkább a probléma, hogy ő nem tudja elképzelni, hogy hogyan tudtok, és akkor azért fél, hogy akkor emiatt a köztetek meglévő érzések, vagy a benne meglévő érzések is sérülnek, és akkor azok is elmennek, vagy pont emiatt mentek el, hogyha már volt ilyen kapcsolódásotok, hogy amiatt szűnt meg az érzelem köztetek. Még a gyermekre kérnék szépen, hogy mi ez a megújuló dolog. Lehet itt szó arról is, hogy akár anyagi problémák voltak köztetek, vagy azok különbségek lehetnek köztetek, ami miatt ő érezheti úgy, hogy ez így nem fog
működni, vagy nem működött a múltban, és akár ebből viták is lehettek, vagy ő magában van ilyen vita, például ugye az előbb is mondtam, hogy nem tudja elképzelni, hogy működhetne köztetek, amikor pedig mondjuk te többet keresel, és ő meg kevesebbet, és akkor ezt hogy lehetne megoldani, hogy lehetne ebből valamit kihozni, úgyhogy, de ez, megint mondom, ez, ha ilyen gondolataink vannak, bármi, az mindenkinek csak a fejében születik, és semmi köze a valósághoz. Minden gondolat, amit ti feltételeztek arról, hogy mi fog történni, mit gondol a másik, mit csinál a másik, annak nincs köze a valósághoz, és ezt jó, hogyha ezt így mantrázátok magatoknak, ha ilyen helyzetbe kerültök, és ráébredtek arra, hogy már megint mind gondolkodom, hogy ennek nincs köze a valósághoz. Én gondolom, de ezt csak én gondolom. És ennyi. És ez nagyon fontos, hogy ezzel így tisztába kerüljünk, vagy tisztába jussunk, hogy a mi gondolataink az semmit nem jelent, illetve azt jelenti, hogyha nagyon erősen gondolunk, és rengetegszer gondolunk rá, akkor előbb-utóbb az égiek azt mondják, hogy jó, hát ha ennyire akarod, akkor legyen az, és saját magunk teremtjük meg azt a valóságot, amit nem szeretnénk. Megnézzük akkor, hogy hogyan alakul a kettőtök kapcsolata, ha még szeretnéd, hogy alakuljon úgyhogy a kérdés az, hogy a néző és ennek az ex-nek a kapcsolata hogyan alakul a következő 1-2 hétben, erre vagyok kíváncsi, hogyan alakul a kettőjük kapcsolata, hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Őt akartam. Hát ez egy olyan ex lehet, aki még nem mondott le rólad, aki rengeteget agyal, mert ott van benne a vágy, és ez a vágy, ez egy kapcsolatról, egy kapcsolódásról szól. Valószínűleg, hogy veled való kapcsolatról, ugye a legtöbb esetben, de nem kizárható, hogyha neki van egy másik kapcsolata, akkor arról azzal is összefüggésben van. De a vágyai, mivel azt kérdeztem, hogy hogyan alakul a ti kapcsolatotok, az ő vágyai mindenképpen hozzád kapcsolódnak, mert hogy az jött ki középre, és nagyon erősek. És feltételezhetően ez a kapcsolat, ez a akár meglévő, vagy a veled való kapcsolat, az egy kulcs fontosságú az ő életében, vagy a ti életetekben, és ezért fontos itt az állandóság lapja, mert hogy annak ott olyan ereje van, hogy csinálnunk kell valamit. Hát neki lehet, hogy tenni kell, de akkor megnézzük most, hogy mit jelent itt a gondolat. Hát ne csak ábrándozzon arról, hogy mit szeretne, ne csak ábrándozzon arról, hogy hogyan van. Itt megint az jött ki, hogy ő azt gondolja, hogy esetleg te már lemondtál róla, hogy már nincsen benned érzés, hogy már egyre kevesebb is fogy belőled, és ezért lehet ilyen nagyon erős ez a vágy itt középen, mert hogy neki ilyen gondolatai vannak veled kapcsolatosan, vagy lesznek, és ez az, ami megindítja őt majd egy úton. Megnézzük ezt a vágyat akkor, jó? Hogy milyen úton indul meg ő ennek hatására. Hát ezt szerettem volna látni. Hát azt szerettem volna látni, hogyha ilyen nagyon erős benne a vágy, ilyen nagyon fél attól, hogy az érzések azok ebből a kapcsolatból a kettőtök között azok elmúlnak, akkor ő valami változtat az ő hozzáállásán, és valamit megújít,
és annak ellenére, hogy nagyon fél attól, hogy ő elinduljon feléd, mégis tesz néhány lépést, és lehet akár ez a lépés, néhány lépés egy találkozás is, de itt most kijött az, hogy akiről az elején beszéltem, az nagyon sok esetben, akár te is lehetsz, akit a legelején mutattak a lapok, itt most a végén ugyanoda értünk vissza, tehát ahol kezdtük, most ugyanoda értünk vissza, hogy ő lépéseket szeretne tenni, hogy az a mérhetetlen vágy, ami benne van, az az elköteleződési szándék, ami még lehet, hogy csak ilyen apró csíraként van ott a gondolataiban, az egyre erősebb legyen. Úgyhogy körülbelül ez az, amire lehet számítani a következő 1-2 hétben itt az Excel kapcsolatban, és remélem, hogy ez sok mindenkinek jó hír. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek ezt a videót is, meg a többit is, és kérlek írjátok meg kommentben, hogy hogyan érint ez titeket, hogy örültök-e neki, hogy esetleg ő jönni fog, vagy nem örültök. Jelentkezhettek még az önmegértési asztrológiának az ingyenes webinárjája szeptember 3-án csütörtökön este 6-kor. A leírásban, meg az első kommentben ott lesz a regisztrációs link, ahol ki kell tölteni azt a kérdőívet, és akkor annak alapján majd megy a link, ahogyan be lehet csatlakozni, úgyhogy szeretettel várok mindenkit, és ameddig nem találkozunk, addig meg mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!